Sziasztok srácok, ebben a mai videóban ismét Fortnite videó lesz. Most egy új Fortnite, és mindig menjünk Fortnite, Battle Royale, Zero Beard, Blitz Royale, vagy nem tudom, hogy kell kimondani. Utána Zero Beard, utána Rankedet, Reloadot megyünk, utána Rankedet, oké? Vágjunk is bele. Végre elindult. Most azért nem halljátok, mert fülesen vagyok. Úgyhogy, ja. El is indult a meccsünk. Hova ugrunk? Nem tudom, szerintem. Ide. De mi van? Sőt, tudjátok, hogy ide ugrunk pont. Így, de lehet, hogy már ott lesznek egy csomóan. Semmi baj. Végre láthatjátok ti is az egész monitort. És hogy láthatjátok, hogy mit csinálok a játékban. Normálisan, nem úgy, hogy mikor itt volt bal oldalon, meg minden. Hoppá, egy epic. Nagyon jó. Mindegy. Itt tuti biztos, hogy lesznek, már felvették a koronát. Várjatok, itt lesznek. Ez könnyű volt. Nem kell most. Akkor jól tudtam, hogy itt van. Ja. Csak azért nem hallhattok engem, mert ugye nem beszélek, és koncentrálnom kell nagyon, mert ugye egy erős player jön, akkor nekem kampó. Sniper. Sok vévet kéne szereznem. Lehet, hogy a többi videóm nem fog tetszeni, meg minden. De hogyha elérjük a 30 feliratkozót, és ha tudom, ahhoz 3 darab kell, akkor tényleg meg fogom venni nem a Battle Pass-t, de talán még azt is, az egyik állatot, és ja, és majd fogok élőzni. A Steel Braidot videó is lesz majd, meg Plants vs. Braidot. Ja. Haló?
Meg majd most már tényleg meg fogom rendelni. Ezt én építettem. Láthatjátok úgy, hogy meghaltam. És ahogy ígértem, most az egész videóba fogunk menni. Battle Royale-t. És kezdjük is. És ha megvan a 30 feliratkozó. Nem tudom, hogy megvan, akkor ezt fogom megvenni. Meg ezt. Őt itt. Meg a Battle Pass-et, ha meg tudom. Lehet, hogy ezt a nagy disznó helyett a Battle Pass fogom. De amúgy szerintem jobban megéri a Battle Pass, mint azt a nagy disznót, de még átgondolom. Úgyhogy ilyes szornom. Meg a kommentbe írkáljátok, hogy... Vagy mindegy, nem. Írjátok a kommentbe, hogy nektek a OG Fortnite jönne most nektek, vagy a mostani jön be nektek. Meg hogy Battle Royale, vagy OG. Mindig Fortnite-ba tudom, hogy senkit nem fog érdekelni, de mindig nagyon közelre szoktam jönni, mert hogy hamar fel tudjam kapkodni a lootokat, meg hogyha valami jó, akkor jó legyen, és igen, de és van fölöttem. Ezt nem én éltem meg. Ne. Dika, hát de mi? Következhet reload. Valószínűleg mindegyikben ilyen rossz leszek, mert Ercsőnél meg vagy Blitz Royale-on, vagy mi. Tudja? Vagy nem. Nem kell semmilyen felirat, vagy hát de kell. És hogyha ma még fel is fogom venni videóra, hogy meg fogom venni a Battle Pass-t és a kutyát. Úgyhogy tartsatok velem. Az most Blitz lesz, igaz? 30 player van csak. De a jobb felső sarokban láthatjátok itt az embereket. Jó, mert kevesen vagyunk, az csak minél kevesebb az ember, annál erősebbek. Remélem, hogy valami friss lootot kapunk. Meg is lett a sok loot. Most erre a palira rámegyek szépen. Vagy én ölöm meg őt, vagy ő engem. Egy nok. Nem lehet építeni? Egyből 27 ember. Hoppá. Egy epika zseb. Ja, milyen régi lett ez a játék. Ezt kell, hogy mondjam. Jó, meg minden, de fú, annyira régi. Sonkilenc. Sok vév kéne. Jó.
Még egy ember. Aha. Na már csak 4 ember van, már megöldöstem őket. A 2, az egyik. Rámegyek mindig 2-re. Már csak 1v1 van. Nagyon rossz helyre szűkül a kör. Ne! Ne! Per hol van? Remélem, hogy videóba le fogom viktorizni. Aha, meg is van. Meg is van. GG. Meg is van. Oh my gosh. Egy korona. Úgyhogy megvan. Yes. Ez is csak ti miattatok lett meg. Mi? Ez tényleg csak ti miattatok lett meg, mert meg hogy ilyen jó nem, amúgy nem játszok jó, GG. Hú, majd ma meg fogom venni a Battle Pass-t, ha meg tudom. És ja. Mit is ígértem, hogy menjünk? Reloadot? Igaz? Nem, egy V1. Reload. Itt van. Ma 3 óra múlva játszani fogunk Delulut, mert akkor fog visszajönni, meg elvileg valami event lesz benne, nem tudom. Úgyhogy ja. És csak ti miattatok van az a nyerés. Milyen emótjaim vannak? Úgyhogy ja. Be is töltött. Én ezekbe megint 30 ember van, de ezek erősebbek. Jóval erősebbek, mint amik voltak előbb. Mert az előbb ilyen kis botok voltak a Blitz Royale-ba. Úgyhogy ja. Én így szoktam eltölteni ezt a 25 másodpercet. Kicsit hosszú lesz ez a videó. Úgyhogy yes. Akkor most szépen ugrunk gyorsan itt, gyorsan. 2, ja igen. Úgyhogy nem szabad meghalni, túl kell élni mindent. A játékban, meg a való életben is. Ott van egy ilyen izé. Hopp, az lesz az első kénem. Hogy? Gyorsan, bam! Ez elég nehéz volt. 10 HP-m maradt. Ne. Szerintem nem fogjuk megjárni. Ezt magamra fogom dobni. Mit van a legszélén itt? Itt ezt.
Itt ebbe a valami Troversbe biztos lesznek. Megpróbálom megölni őket. Jó, ne, itt van rajtam. De mi? Hogy? Na. 12 HP-m van, hogy a fene egye meg. De rám sem lőtt, Pali. Semmi baj, el is felejtettem, hogy újra lehet éledni. Most ezeket itt levadászom. 25. 24 mögöttem is. Hol? 20. 80 HP-ja van. Ez igen jó lesz. Egy nap. Milyen cuccé voltak? Mi ez? Az a Pali akart engem megölni. De most én ki fogok rajta. Hát remélem. 10. Ne. Mi? Hát de ne. Még van egy ribótom. Ne. A srácok, tetszett a videó, nyomjatok egy lájkot és iratkozzatok fel. Én Uborka voltam. Sziasztok!